sokat szoktam szenvedni, hogy jól álljon be a kamera. Amúgy mondtam már, hogy nem bírja eszembe a napruliá. Én meg akkor bírózok, amikor legnagyobb napsütés van. Nem baj, nézed ezt a videót, ha már ide rákattintottál. Sziasztok srácok, Nadin vagyok, és az előző videóban, amelyik már nem tudom melyik volt, aztán amikor megmutattam, hogy miket használok a hajamra, illetve az arcbőrömre, említettem nektek akkor, hogy megmutatom, hogy hogyan használom a kókuszolajat, meg minden ilyesmi, illetve még szeretnék pár tippet adni, hogy minél gyorsabban megnőjön a hajatok, illetve van az a pont a haj színezőknél, amikor már félig ki van kopva, és így benne van, meg nincs is, és az eredeti hajszíned is, és még festékes is, szóval így minden is, és eléggé csúnyán néz ki. És akkor én azt, hogy mivel lehetne minél gyorsabban kiszedni belőle, úgyhogy akkor most ebben is fogok nektek segíteni, úgyhogy ha ez érdekel, akkor csekkoljátok le! Szóval ezt a videót már amúgy egyszer elkezdtem felvenni, ezért van már amúgy félig bekókuszolajozva a hajam, mint láthatjátok, tehát nem zsíros, hanem már kókuszolaj van rajta. Annyi az egész, hogy mielőtt rákentem ezt a kis bigyót, amit ugye hát az előző videómban is megmutattam, jó ráfújkáltam a hajam végére, mert nem tudom, én ezt tökre szeretem, és annyira szeretem ezt csinálni a hajammal, mert annyira király. Úgyhogy ezt így ráfújkálom, hogy a haj végeimet is kicsit regeneráljam, mert sosem árt neki. És annyi a lényeg, hogy megfogod a kókuszolajat. Jó belenyúlsz, és megfogod, és így jó belekened a hajtövedre, és én ide fönt már elég sokat kentem, úgyhogy én inkább most eltérek el az oldalra, mert ezt pont kihagytam. Úgyhogy annyi a lényeg, hogy minél jobban dörzsöld bele a hajtövedbe, mert az a lényeg, hogy oda kerüljön be, tehát hogyha most te rákened a hajad végére, akkor nem fog jobban megnőni a hajad. Ah, lemem nagyja arcomra. Szóval annyi a lényeg, hogy így jól a hajtöveidbe masszírozz bele, mert sokkal gyorsabban fog nőni, mert minden ilyen is, úgyhogy én igazából ezt ajánlom nagyon-nagyon-nagyon, nekem ez volt eddig talán a leghatásosabb, illetve most azt fogom nektek amúgy csinálni, hogy miközben felkerem a hajamra, elmesélem, hogy miket használtam még. Szóval, amit még nagyon-nagyon tudok ajánlani, az tojás és majonéz. Igen, nagyon-nagyon furán hangzik, hogy miért kenne az ember a hajára tojást, illetve majonéz, ami amúgy tényleg nagyon bután hangzik, de tényleg segít a hajadnak a növekedésében. Én is akkor így, hát minden ember, felmentem a netre, elkezdtem keresni ilyen dolgokat, és én is azt olvastam, hogy a tojás nagyon-nagyon jól tud segíteni a hajnövekedésben, és tényleg nagyon sokat segített, úgyhogy akkor igazából, mivel most már bekentem az egész hajamat, és most azzal szemelek, hogy a hajszálak lejönnek a kezemről, mert meg tudok bolondulni a sok hajszálától. Hol van egy hajgumi? Nem tudom. Halán! Ah! És igazából, hogyha ezt így rákented, akkor bármeddig rajta hagyhatod. Tehát, hogyha betekered valamivel, és anyukád megengedi, hogy lefeküdj így a párnára éjszaka, akkor nyugodtan aludhatsz is benne, mert az tényleg csak jót tesz neki, hogy rajta van pár órán keresztül, vagy hát igazából akkor már elég sok órán keresztül rajta van a hajadon, tehát tényleg az jót tesz neki. Én nem este szoktam rajta hagyni, hanem napközben, tehát, hogy így reggel felteszem, és este 10-11 óra körül, amikor már tényleg ott tartom, hogy lefekszek aludni, akkor szoktam lemosni a hajamról, nagyon-nagyon alaposan mosjátok le, mert különben így bele fogok ragadni valamilyen szinten, és ilyen olajos lesz még utána is. Na és ugye hát akkor ugye tojás és majonéz. A recept az annyi, hogy megfogsz egy tányért, beleteszed a tojást, én kettőt szoktam felütni, hogyha neked több helyed van, akkor persze többet, hogyha meg rövidebb, akkor ugye hát kevesebbet, ez logikus, de ezt úgyis te fogod érezni, hogy bocsi, vízes a pólom. Ugye hát a majonézből megint csak szemmértékre, amennyit te jónak látsz, annyit beleteszel, és ha ezzel megvagy, akkor ezt jól keverd össze, és tedd rá a hajadra, ugyanígy a hajtövekre, viszont arra már most készülj fel, hogy folyni fog le a fejedre, szóval valamit tegyél rá, hogy annyira ne folyjon bele a fejedre, mert az tényleg az nagyon nem jó. Illetve még nagyon-nagyon tudom ajánlani, ami személy szerint jó volt nekem, az a zöldtea. Annyi az egész, hogy megfogsz egy filtert, fogsz egy pici poharat, teleteszed, hát nem tele vízzel, mondjuk olyan ennyi vizet beleteszel, tehát az ilyen 2-3 korty víz maximum, jó forróra forralt fel előtte, úgy öts bele a pohárba, és utána tedd bele a teafiltert, 1-2 percig maximum hagyd benne, és utána a vizet azt önts ki, és a filtert fogd meg, és abból nyomkod bele a kis levesedbe, a kis kutymalékodba a zöldteát, mert azzal sokkal jobb lesz, tehát sokkal jobb lesz.
Na és igazából, hogyha ez is megvan, ezeket ajánlom a hajnevesztésre, persze még beletelt mindenféle olajakat, de ezek neten ugyanígy fönt vannak, de én nem akartam elmenni most ilyen dolgokat megvenni, mert igazából a koliba nem erre akartam elkölteni a pénzemet. Na és igazából, hogyha meg azt szeretnéd, hogy kikapjon a festék a hajadból, akkor aránylag jó ugyanez a recept, tényleg tök király, ezzel még nőni is fog, illetve, hogyha tényleg azt szeretnéd, hogy kikapjon, akkor tegyél bele még citromlét, hogyha nekem például mikor feketét nagyon, hát nem nagyon jól kiszedte, de elkezdte kiszedni, kicsit megmozgatta a festéket rajta, úgyhogy a citromlét azt ajánlom, illetve még a kamillateát ugyanígy ezzel a filteres megoldással, ez az még, illetve amit utána olvastam is, lehet, hogy nekem ez mozgatta meg a leges-leges legjobban, az pedig az, hogy olyan sampont még keverj bele, ami korpadás van ilyen szó? Ilyen nincs, ugye? Korpásodás, igen, ami korpásodás ellen van, és például mondjuk a Head & Shoulders, vagy bármi ilyesmi, én azt csináltam a koliba, hogy nekünk volt, hogy 6 vagy 7 fajta samponunk, és az összesből belenyomtam egy kicsit, rákentem a hajamra ezt az egész nagy kutymalékot, és csak így dőlt ki belőle a fekete szín, úgyhogy eléggé brutál volt nekem ez a megoldás, ugye ezt ajánlom, illetve nekem akkor tényleg vagy egy ilyen, 2 hét alatt nem akarok nektek hazudni, de szerintem egy 3-4 centit simán nőtt a hajam, mert egy akkora lenövés volt rajta, és ez nem lekopás volt, hanem lenövés volt. Úgyhogy én nagyjából amúgy ezeket használom a hajamra, szóval a lényeg, hogy hagyd rajta addig, ameddig te szeretnéd, utána pedig most ki nagyon-nagyon-nagyon-nagyon alaposan. Én nem szoktam megszárítani, mert nyáron mindig magától megszárad, és én úgy sokkal jobban szeretem, de ahogy te éppen érzed, mert látod, hogy úgy fogod jól érezni magad, hogyha megszárítod utána, ezt te tudod, és azt ilyen, hogy minimum 1 órát hagyjátok rajta, tehát fél órára ne tegyétek fel ezt a hajpakolást, a másikat, amit az előbb mondtam, a festékeset, meg a hajneves tucat, az viszont egy ilyen, az is szerintem fél óra a minimum, mert azelőtt, hogyha most felteszed, 10 percet nem fog adni semmit, szóval hagyd rajta minél több ideig, és valamivel tekerd, hogy picit azért a hő is ott bent maradjon, és azt is, hogyha tojásos, akkor meg még inkább nagyon-nagyon-nagyon-nagyon alaposan most ki a hajadból, mert hogyha az ott bebüdösödik, az nagyon undorító tud lenni, és nem akarom, hogy veletek ez megtörténjen, mert még nem volt ilyen. Hallottam már olyanról, akinek volt ilyen, és ezt nem ajánlom nektek, mert szintén írtó büdös, úgyhogy... Nem, én nem tudtam nektek segíteni, biztos vannak még olyan dolgok, amikkel gyorsabban nőne a hajat, ezután utána tudtok nézni persze a neten, úgyhogy én ezeket használom, remélem tudtam nektek segíteni, hogyha bármiféle kérdésetek van, akkor nyugodtan forduljatok hozzám, és írjatok rám Instagramon DM-be, a alsóvonal varázsló nevem Instagramon, csekkoljátok le, és nekuljátok be a képen, minden ilyesmi, úgyhogy remélem tetszett nektek ez a videó, a következő videóban találkozunk, addig is puszi a pocitokra, és sziasztok! Let you down, would've gave you anything.